Sziasztok, Dominika vagyok. Gyümölcstortát készíteni, főleg tejszínes gyümölcstortát, nem olyan nagy varázslat. Majdnem minden cukrászda szortimentjének alapját képezi. Régebben gazdasági okokból, és főleg azért, mert nem igazán voltak elérhetőek a friss gyümölcsök, inkább porokkal, színezékekkel, aromákkal oldották meg a gyümölcstortákat. Azonban az utóbbi nem is olyan néhány évben egy hatalmas változáson ment keresztül a cukrászipar, és ennek hatására egyre több és több természetes anyagot, így gyümölcsöt is használnak. Persze az öreg játékosok, akik majd megoldják okosba, ők mindig meg fognak maradni, ezért nézzük meg, hogy hol leszünk és mit. Én majd teljesen hagyományos gyümölcstortát fogok készíteni, erdei gyümölcstortát. Az lesz benne az extra, hogy egy jobb cukrászdában nagyjából 30% a gyümitartalom, ami higgyétek el nagyon-nagyon jó, de én majd kicsit följebb megyek, a cél az 50%, a receptet is erre számoltam ki, mert így még nem kell annyi zselé, hogy ruganyos legyen a tortánk. De a részleteket majd közben elmondom. Vágjunk bele! Természetesen a tésztát sem fogjuk elhanyagolni. Hogy a gyümölcs ne tudja beszínezni a piskótánkat, ezért mindenképpen barna színűt kell készítenünk, amit én most vajjal és csokival fogok megoldani, hogy egy jó, nehéz, testes piskótát kapjunk. Készíthetnénk kakaóval is, de így egy picit jobb lesz. Ehhez én a tojásokat már előre szétválasztottam, a vajat és a csokit pedig együtt megolvasztottam. Ezután következhet a tojások felverése és a cukor harmadolás. A sárgáját felverjük egy kevés sóval és a cukor 1/3-ával, majd pedig a fehérjét úgy, hogy csak akkor tesszük hozzá a maradék cukrot, amikor már majdnem jó a fehérjehab. Amikor ez megvan, akkor a sárgáját lazítjuk a fehérjével. Mivel a fehérjehab rendkívül törékeny, ezért abból egy keveset átemelünk a sárgájába, óvatosan összeforgatjuk, majd ezt fogjuk visszatenni a fehérjébe, és jól elkeverjük. Erre mehet rá a vajas csoki. Ezt csak annyira olvasztottam meg, hogy éppen folyós legyen. Ha túl forró lenne, akkor az nem tenne jót a tojáshabunknak. Most pedig apránként beleszórom a lisztet, alaposan elkeverem, majd pedig mehet a kibélelt karikába, onnan pedig a sütőbe, 180 fokon 15 percre, majd 160 fokon további 20-25 percre. Most, hogy megsült és kihűlt a karikánk, csak egy késre lesz szükségünk, hogy 3 labba vágjuk. Ehhez először le fogom vágni a tetejéről vékonyan ezt a kérges részt, majd ügyelve, hogy a kés párhuzamos maradjon az asztallal, 3 egyforma lapra fogom fölvágni. És most jöhet a krém, amiről végül is ez az egész videó szól. A gyümölcsöt már korábban leturmixoltam, és egy kis lyukú szitán szilikonlapáttal kimagoztam. Ezt most bele fogom önteni a korábban felvert és porcukorral összekevert tejszínhabba, majd mehet bele egy kis citromlé és a zselé. Már készen is vagyunk. A krémet gyorsan elkevertük, és most következhet a töltés, ami végtelenül egyszerű lesz. Fogok egy piskótalapot, beteszem a kibélelt karika aljára, majd jöhet rá a krém 1/3 része. Majd megint egy piskóta, megint 1/3 krém, és végül az utolsó piskóta és a krém utolsó maradék része. Biztos észrevettétek, hogy a tetejét krémmel fejeztem be. Ezt gyümölcstorták esetében majdnem mindig így tesszük. Hogyha ti úgy jobbnak látjátok, vagy biztonságosabbnak érzitek, akkor a krém 3 felé osztását súlyra is megtehetitek, a felosztást itt látjátok mellettem. A tortánkat most elviszem a hűtőbe, és egy bő 3 órát hagyom pihenni. Most, hogy a tortánk áthűlt és megáll a saját lábán, telepakolom a tetejét fagyasztott gyümölccsel, jó magasan hadd mutasson, majd könnyű light zselével lekenjük egy ecset segítségével a gyümölcsöket, és berakjuk nagyjából 10 percre a tortát a hűtőbe. Ha a hűtés után azt látnátok, hogy a zselé nem fényes a tetején, akkor nyugodtan kenjetek rá még egy réteget. Ugyan azt mondtam, hogy ez egy klasszikus torta lesz, én mégis egy kicsit modernizálok rajta. Nem fogom körbehúzni recéskártyával az oldalát, helyette csak vékonyan megkenem tejszínhabbal úgy, hogy ez a gyönyörű erdei gyümölcs szín átüssön rajta. A peremét pedig, ahogy Ricsi mondaná, pumpedlikkel fogom felnyomni.
Ezzel el is készült a tejszínes erdei gyümölcstortánk. Láthattátok, nem volt bonyolult, mégis annyi gyümölcs van benne, amennyi szüreten nincs. Nem használtam hozzá se színezéket, se aromát, önmagától néz ki ilyen jól, és az íze is pont olyan finom. De ne higgyétek el, inkább készítsétek el ti magatok is. Ehhez a receptet a videó alatti leírásban fogjátok megtalálni. Reméljük, hogy senki nem értett félre minket, a cukrászdák termékei is kiválóak, mindegyik a saját árkategóriájának megfelelő. De hogyha otthon dolgozunk, mi vagy akár ti, a saját pénztárcátokkal gazdálkodhattok, és nem kell annyira szem előtt tartani az eltarthatósági időt is, hiszen remélhetőleg gyorsan el fog fogyni. Mi magunk is szeretünk cukrászdába járni, annak ellenére, hogy kis túlzással bármit el tudnánk magunknak készíteni otthon. Reméljük, hogy tetszett nektek ez a videó, ha így van, nyomjatok egy lájkot. Próbálunk informatívak lenni, és nem csak elmondani nektek, hogy melyik lépés melyiket követi. Ezért készítjük a videóinkat. Ne felejtsetek el feliratkozni, további segítséget nyújtva ezzel nekünk. Én most ezt a tortát nem fogom felvágni, mert vendégeket várunk délután, és szeretném őket meglepni vele, de ezt a videó végén látni fogjátok. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!